pedig lezárjuk a szavazást. Több ezer SMS érkezett adásunk alatt, mutatjuk a végleges állást. A kérdésünk ugye így szólt: ön egyetért azzal, hogy a móri tömegmészárlás miatt elítélt Weisdorf Róbert 15 évvel hamarabb szabaduljon a börtönből? Láthatják, az SMS-ezők 91%-a nem ért vele egyet, 9%-a viszont igen. Köszönjük szépen, hogy szavaztak, és gratulálunk a nyerteseknek, akikkel kollégáink hamarosan felveszik a kapcsolatot. Most pedig mutatjuk a nyereményeket. Heti nyereményünk egy darab Gree Comfort Pro Klíma a Gree légkondicionáló felajánlásával. Egy páros belépő Jean-Michel Jarre aréna koncertjére a Broadway.hu jóvoltából. Egy Dia Wellness termékekből összeállított ajándékcsomag az Engel Hungary felajánlásával. És egy máj egészséget támogató ajándékcsomag a napi 1 Mária tövis extraktum gyártójától, az Interherb-től. Mutatjuk, hogy mi lesz a következő adásban. Férfiak, akik emberkereskedelem áldozatai lettek, megverték, megalázták őket, rabszolgaként éltek, de megszöktek. Most védett házban vannak, ott bujkálnak, hogy ne találjanak rájuk. Hetekig szerveztük, hogy beengedjenek hozzájuk. Most őszintén beszélnek a borzalmakról. Férfi csicskák megrázó történetei jövő vasárnap este a Naplóban. Eddig tartott az első napló. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottak. Ha bármi érdekeset vagy döbbeneteset látnak, hallanak, írják meg nekünk a naplókukac.tv2.hu e-mail címre. De írjanak akkor is, hogyha úgy érzik, hogy önökkel valamilyen igazságtalan dolog történt, vagy a segítségünkkel lelepleznének egy átverést, egy bűncselekményt. Mi igyekszünk mindennek utána járni. Riportjainkat visszanézhetik a Napló Facebook oldalán. Találkozunk pontosan egy hét múlva itt a TV2 képernyőjén. Most pedig már is kezdődik a nagy duett. Jó tévézést! Viszontlátásra! A folytatásban következik a nagy duett. Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a következő reklámblokk korhatárra tekintet nélkül megtekinthető. Szabadon, kényelmesen és könnyedén. Én így öltözködöm a Pepco-val. Divat, ahogy én szeretem. Új nyári divat kollekció már 1600 forinttól. Pepco, árak, amelyekbe beleszerettem. A környezettudatos vásárlás és a műsor támogatója a Piroska gyümölcsszörp. A műsor támogatója a Regina végtelen toalettpapír. A műsor és a szabad mozgás támogatója a Biomed Rosmarin Crème Forte. A műsor támogatója a Mastergood. A műsor a L'Oréal Párizs szépségápolási termékeinek támogatásával készült. Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a következő műsorszám megtekintése 12 éven aluliaknak nem ajánlott.